elég helye? Szuper! Akkor azért ellenőrizzük le, hogy mindenki tudja, hogy melyik a bal keze. Ez egy jó fogós kérdés volt. Jó, most melyik a jobb keze? Én tudom. Nem tudom, majd a végén. Melyik a feje? Jobb lába. Melyik a jobb lába? Mindenkinek megvan a jobb lába? És a bal lába? Jó, akkor most szedjük össze magunkat. Ez egy könnyebb kérdés, mindenkinek még megvan melyik a fene? Igen. Maradjunk a helyünkön, lányok, maradjunk. Mindenki a helyén marad. Mindenki vigyáz a társára, jó, aki mellette vagy, ne üssük meg. Jó, álljunk föl. Ülve nem lehet táncolni, ugye? Marci is föláll, ugye Marci? Gábor bácsira. Na már egy bő hónapja elpróbáltuk ezt a dalt, már mindenki ismeri, remélem. Úgy láttam, nagyon tetszett nektek. De gondoltam, a buli kedvén egy kicsit énekeljük. Jó? Idő, mint a tenger, megvárjuk, hogy mindenki megbeszélje azt a fontos dolgot, amit a párjával beszélget. Úgy szól a dal, még picit előrébb áll, hogy előre abba a kezedet, utána hátra, előre abba a kezedet, utána rázza, utána ugi-bugi, utána forgás, ugi-bugi, ugi, ugi-bugi, ugi, tapsolj egyet. Menni fog? Jó, akkor szeretném, ha mindenki jó hangosan énekelni. Előre a kezedet, utána hátra, előre a kezedet, utána rázza, utána ugi-bugi, utána forgás, ugi-bugi, ugi, ugi-bugi, ugi, tapsolj egyet. Előre a kezedet, utána hátra, előre a kezedet, utána rázza, utána ugi-bugi.
ügyesek voltatok. Következő dalt bocsássátok meg nekem, hogy puskázni fogok szinte végig, de én ezt a szöveget még nem ismertem, de egy lesek, az azt jelenti, hogy lesek a papírról, jó? Ó, köszönöm szépen! Jó, de ez egy nagyon kedves dal, nekem nagyon tetszett, remélem nektek is tetszeni fog. Leesett az első hó, gyere számod minden jó, titkot rejt a hóban, halli-halli-hó, kerek hó ember néz rád, szemeszénből csillog rád, honra helyett répa van, míg a szalutál, csingling-ling, csingling-ling, szólott és harap, száncsengő, száncsengő, míg a szónadal, hulla-hó, minden hó fehér, száncsengő, ma vígan szól, itt van már a tér, ezer a hó-hó-guló, beledobrítsunk a jó, hogyha eltalál, elszáll a hó-hó-hó, mire ránk köszönt az est, ha már a körbelet. Minden rendben tört meg, egy-kettőre lehúnyott szemek. Hulla-hó, minden hó fehér, elhallgat a száncsengő, nyugodra tér. Száncsengő, így van már a dal, de holnap újra elkezdődik, és újra szól a dal. Száncsengő, szólalt is marad, csingling-ling, csingling-ling, vígan szól a dal. Hulla-hó, minden hó fehér, száncsengő, ma vígan szól, van már a tér. Szeretném megkérdezni, hogy lesz-e valakinek születésnapja? Hogy van-e ma esetleg valakinek születésnapja? Panikának múlt héten ünnepeltük. Isten éltessen, Isten éltessen. 6 decemberi. Igen. És nagyon jól mondják itt sokan, hogy a Jézuskának is nem sokára lesz a születésnapja. Jó, most akkor szeretném, ha közösen mindenkivel együtt, közösen elénekelnénk, és köszöntenénk a Jézuskát, és azokat, akik most ünnepelték a születésnapjukat, felköszöntenénk őket ezzel a dallal, jó? Biztos, hogy ismeri mindenki, a refrényet próbáljuk meg együtt először elénekelni. Úgy szól a refrén, hogy boldog, születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Még egyszer. Ez a nap már
Nem, nem. Minden évben eljön a nap, amikor születtél. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. Ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Boldog, boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Elején azért gyakoroljuk el, jó? Ilyen nagyon tanuló üzemmódba, lassan. És ez a dal pedig úgy szól, hogy várd a házam teteje, teteje, rászállott a cinneget, cinneget, de hess le róla, cinneget, cinneget, beszakad a teteje, teteje. Ha beszakad, mi lesz vélem, sárga lábú cinneget, cinneget, de hess le róla, cinneget, cinneget, beszakad a teteje, teteje. Nagyon ügyesek vagytok akkor. Na akkor először elkezdjük egy nagyon lassú tempóba, tanulóba, jó? Hogy aki esetleg nem tudja, az is megtanulhassa. Így kezdődik, hogy